Sziasztok! Újabb nap, újabb élmény. Üdvözöllek titeket a Kemencei Kisvasúton. Tartsatok velem ma is! Mint az előző videókból kitaláltátok, nagy nap a mai, ugyanis a 125 éves Triglav gőzös fog menni. Sőt, a mai nap folyamán 2 fordulót is teljesít. A Triglav gőzös 1901-ben épült a Müncheni Krausz gyárban, 4713-as pályaszámon. Első állomáshelye a Triglav egy lábánál működő Felslitzi erdei vasút volt. 1916-ban a császár és király hadsereg tábori vasútja vásárolta meg, majd vette állományba 481-es pályaszámon. A világháborút követően került nagybőrgönbe ez a kis masina. Az akitermelésnek az ekkor fellendülő kőbányászatnak köszönhetően azonnal a munka sűrében találta magát. A rendszeres gőzüzem 1962-ben szűnt meg a királyréti erdei vasúton, ezután a Triglav a Paphegy állomáson kapott helyet. Itt fűtőkazánként üzemelt, alkalmanként külön vonatokat is továbbított. 1974-től egészen 2007-ig Nagyszenken a szabadtéri mozdonykiállítás része volt. Eztán került Kemencére, hogy a lelkes vasútbarátok közössége emberfeletti munkával újjávarázsolhassa. Hogy kik is ők? A Kisvasutak Baráti Köre Egyesület 2000 óta üzemelteti a Kemencei Kisvasutat. Az üzemeltetése, felújítása társadalmi munkában történik a KBK vezetésével. Hivatástudat, vasútszeretet és nagy elszántság jellemez mindenkit, aki ebben a munkában részt vesz, a legifjabbaktól a legidősebbekig. Azt hiszem, végre ideje lenne pár szót szólnom a faluról is. A szép kis község a Börzsöny nyugati oldalánál az Ipoly völgyének alsó részén helyezkedik el, Budapesttől mintegy 90 km-re. A 18. században Hont vármegye székhelye is volt, jelenleg a környék első számú turisztikai célpontja. Bátran állítható, hogy itt van Magyarország egyik legszebb elhelyezkedésű strandja is. A falu egész évben várja a vasút, a bringázás és a túrás szerelmeseit is. A strand megállónál egy pár perces szerelésre volt szükség, de hál' Isten nem volt semmi komoly probléma, és tudtunk is indulni tovább. Völgymenetben a személyszállító kocsit végezve közlekedtünk. Nagy élmény volt számomra, ilyet még nem nagyon láttam. És hogy most miért is álltunk meg? Vizet vételezni a patakból. Ilyet sem minden nap láthat az ember. Miért léptél elő az átumot, hogy felemelje ilyen magasságban? Horgászom, igen.
Megnézed a túloldat? Igen. Újra Kemencén, már csak pár száz méter, és újra az állomáson vagyunk. És ez már a délutáni forduló. Jó volt így kívül is látni a vonatot. Ennyi volt már a Kemence és a Lidl gőzös. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Ha tetszett, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!